Nagyon jó volt a koncert, főleg ahhoz képest, hogy annyira sokat nem próbáltunk. Jó szokásunk a szíven, és a könnyebbik végéről fogtuk meg a feladatot, ami azt jelenti, hogy a saját számunkat vagy vicces feldolgozásként adtuk elő, vagy pedig a nem létező komoly mondani valót domborítottuk ki. Azért is jó volt egyébként, mert egyszer volt olyan ezelőtt, hogy akusztikus verzióban játszottuk a számokat, de az egy boltba volt, egy boltnak a kirakatába játszottunk, és hát az nem ilyen jó körülmények között volt, mint itt, mert itt nagyon jó körülmények voltak. So come and love me, it's the motion. We've been together in the ocean. Life is the best party that I ever invited. I feel so excited, baby. Mert a zenész barátaink közül hát csak egy van. Miklós, és ő éppen harmonikázik. De egyébként nem igaz, csak ő, tehát ő már játszott velünk, és a jó kapcsolatra való tekintettel gondoltuk, hogy akkor miért ne is, tök jól érvényesült szerintem már, amikor lehetett hallani. I'd like to cry, should I? Can't lose it all, can I? I rest in peace, will I? Hát nyilván én ma beszéltem vele egyébként, és meg tegnap is, és említettem neki, hogy a Lost in Time-ból csináltunk egy ilyen kicsit homoerotikus latinos átiratot, és ő nem gondolta komolyan. És mai napi beszélgetésünkkor megint szóba került, és így teljesen elhűlve kérdeztetem, hogy komoly vagy viccelek, és mondom, hogy ez teljesen komoly. És elhangzik, felvétel készül róla, úgyhogy akár a Blind Mice-f rajongókból is el tudunk csinálni talán valakit, aki lány. Lost in time.